Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Mióta felütötte a fejét a koronavírus járvány, azóta elég sok információt kapunk nap mint nap azzal kapcsolatban, hogy mossunk kezet, hogy fertőtlenítsünk, hogy próbáljuk megelőzni ennek a járványnak gyakorlatilag a terjedését, viszont eddig nem nagyon láttam olyan információkat, amik azzal foglalkoztak volna, hogy a mindennapi eszközeink közül a legfontosabbat, amivel ugye bevásárolni járunk, gyógyszertárba járunk, dolgozni járunk, mert sokan nem tehetik meg, hogy nem mennek be sajnos dolgozni a mai napig is, hogy a legfontosabb eszközt, azaz a gépkocsit, hogy fertőtlenítsük, és most nem arra gondolok, hogy ózonnal belül majd antibakteriális bevonat képződik, és akkor mindenféle 10-20 ezer forintos fertőtlenítési módszerekkel foglalkozunk, hanem egy alapvető, otthon is elvégezhető általános fertőtlenítés, hiszen amikor kijövünk a boltból, összefogdossuk ugye a kosárnak a fülét, és mint legújabb kutatások alapján kiderült, egészen pontosan tegnap, azaz kedden, hogy gyakorlatilag ez a nyomorult koronavírus, ez bizony 72 óráig a műanyag felületeken megmarad. Na most, ahogy belépünk az autóba, mi az első, amit megfogunk, a kilincs, a behúzó, gyakorlatilag ezek mind-mind műanyag felületek. Ha most összefogdostunk egy, tegyük fel, koronavírussal fertőzött bevásárlókocsit, hiába fertőtlenítjük le az autóba beszállás után a kezünket, a kilincset, az autóbehúzót már megfogtuk, tehát kvázi a vírust ráraktuk ezekre a felületekre, ami akár életben is maradhat, hiszen jelen pillanatban senki, de senki nem tudja azt, hogy pontosan milyen módon, hogy terjed ez a vírus, úgyhogy ezt megelőzendő érdemes néhány otthoni praktikával megoldást találni erre a dologra. Hiányzik, de még szerintem sokan bevásároltak törlőkendőből, ebből számtalanféle van, antibakteriális, kevésbé antibakteriális, szerintem jelen pillanatban evidens, hogy melyik verzióval végezzük el azt a munkát, ami gyakorlatilag az autóban lévő műanyag felületeknek a tisztítása, tehát külső, belső részeket, mindent érdemes áttörölni, napi egyszer legalább, hogy semlegesítsük az esetleg rákerült vírusokat, kórokozókat az autónak a ilyen jellegű felületeire, de ugyanúgy ez él a ruhánkra is, hiszen a ruhán is megtapadhatnak ezek, nyilván rövidebb ideig, de a legdurvább az, hogy 72 órán keresztül, azaz 3 napon keresztül akár a vírus életképes marad egy felületen. Gondoljunk bele abba, beszállunk az autóba, becsukjuk az ajtót, meghúzzuk a kilincset gyakorlatilag, akár a külső kilincset, akár a belső kilincset, nyomkodjuk a gombokat, ezeket mind-mind érdemes áttörölni, átfertőtleníteni. Ott van a multimédiás rendszer, ha olyan fejegység van az autónkban, nyomkodjuk az érintőképernyőt, műanyag felület, ezen mind-mind az ujjainkkal, a kezünkkel ráhelyezzük, tehetjük gyakorlatilag a kórokozókat, a vírusokat. Ugyanakkor a váltókar, manuális váltónál, autóvataváltónál mindenképpen valamilyen úton, módon direktívát kell adjunk az autónak, tehát hozzányúlunk. Ezeket mind-mind át kell törölni. És ha nincs, és ugye felmerülhet a kérdés, hogy hiányzik az üzletekben jelen pillanatban is a törlőkendő, antibakteriális, bármilyen jellegű fertőtlenítőszer. Ha van otthon ecetünk, ecetet gyakorlatilag töményen ne használjunk az autóba, de bekeverve, vízzel feloldva, felhigítva, ezen a neten számtalan lehetőség van utána nézni, hogy milyen arányban érdemes ezeket a szereket higítani. Egy műanyag felületre az autónál akár nyomot is hagyhat, tehát nem érdemes töményen használni, hiszen meg fogja fakítani a felületet, akár tönkre is teheti azt. Úgyhogy mindenképpen higítottan, egy rongyra fújva gyakorlatilag ugyanolyan hatást érünk el, mint mondjuk egy antibakteriális törlőkendő esetében, vagy egy sima törlőkendő esetében is. Minden jobb, mint hogy gyakorlatilag napokon keresztül nézegessük, illetve hát együtt éljünk egy esetleges kórokozóval, hiszen jelen pillanatban már nem tudhatjuk azt, hogy ki
az, aki fertőző. Nem tudhatjuk azt, hogy az üzletbe, amikor bemegyünk, ki az, aki fertőzött. Nem feltétlenül fog minket megvédeni, hogyha maszkot veszünk föl. Egyébként a maszk az gyakorlatilag, akik már szenvednek valamilyen légúti megbetegedésben, az ilyen jellegű kórokozóknak a szájból való, vagy az orron keresztül való távozásában segítség lehet, de alapvetően nem oldja meg azt, hogy mi ne fertőződjünk meg más oldaláról. Tehát ezeket a dolgokat mindenképpen érdemes letisztítani, áttörölni, bajt nem okozunk vele, akár házi praktikával, akár ha van rá lehetőségünk, akkor bolti eszközökkel, de mindenképpen töröljük át a gépkocsinkat, hiszen nem kizárt az, hogy egy bekövetkező esetleges zárlatnál csak autóval tudunk eljutni a üzletbe, hogy megvegyük a mindennapi ételmennyiségünket, úgyhogy ez mindenképpen egy fontos tényező szerintem, hogy az ilyen jellegű fertőtlenítést minél előbb és minél többször, akár napi rendszerességgel is elvégezzük, hiszen így is megakadályozhatjuk egyrészt, hogy a saját privát terünkbe bekerüljön a vírus, vagy ha bekerül, akkor gyorsan semlegesítjük is, illetve, hogy szeretteinket se fertőzzük meg ilyen módon, azzal, hogy behurcoltunk valami olyat, amire nem is gondoltunk volna, úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy a gépkocsit fertőtlenítsük. Tartsunk az autónkban, ha van rá lehetőségünk, kézfertőtlenítőt, de gondoljuk át mindazt, hogy akkor, amikor beszállunk az autóba, mi mindenhez érhetünk hozzá. Ajtóbehúzó, megfogjuk a kormányt, vagy a váltókart, vagy mit tudom én, az ülés szélét, tehát bármi olyan jellegű felületet, legyen az szövet, legyen az műanyag, és főképp ugye itt a műanyag felületekről van szó, hogy ezeket a felületeket mindenképpen valamilyen módon, valamelyik praktikával, vagy valamelyik módszerrel, megoldással próbáljuk meg áttörölni. Az se egy utolsó szempont, hogyha viszünk magunkkal hordozható törlőkendőt, és ahogy egy üzletből kijövünk, akkor az ottani kontaktok után gyakorlatilag már akkor áttörölgetjük a általunk megtaperolt felületeket, és ezáltal kvázi a vírust kiöljük a közvetlen környezetünkből, tehát jó eséllyel nem fogjuk hazavinni, vagy nagyon-nagyon le tudjuk csökkenteni ennek a kockázatát, hogy tényleg behurcoljuk a saját lakásunkba. Úgyhogy gyakorlatilag se én, se más nem lehet biztos abban jelen pillanatban, hogy nem kaptuk-e el már, tehát nem vagyunk vírushordozók, de ahhoz, hogy gyakorlatilag ez ne következzen be, ha eddig nem történt volna meg, akkor mindenképpen az autónak, amivel gyakorlatilag járunk nap mint nap, ennek a fertőtlenítése mindenképpen egy rettentő fontos dolog. Úgyhogy, ha lehetőségetek van és elérhető, szerezzetek be kézfertőtlenítőt, szerezzetek be törlőkendőt, nagyon fontos, ha lehet, akkor antibakteriásat, ha nincs, akkor gyakorlatilag szerintem bármi megteszi. Mindegyikben vagy nagy részében olyan szerek vannak, amik azért minimálisan is, vagy jó eséllyel legyengítik, vagy akár meg is ölik a vírust, illetve a legtutibb dolog, az igazi vírusölő, az ecet, ennek a higított verziója természetesen az autóba használhatóan, és ez kvázi nem kerül sokba se, többnyire elérhető, tehát ez bármikor egy rongyra ráfújva alkalmazható is, úgyhogy akár be lehet kis sprébe otthon keverni ilyet, és akár ezeket a felületeket le lehet fújkálni bele. A szaga az mindegy, de szerintem ennyi áldozatot meg lehet hozni a saját egészségünk érdekében. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem tudtam némi támpontot, segítséget adni a mai nappal azzal kapcsolatban, hogy tudjuk egy kicsikét minimalizálni a vírus terjedését. Szerintem ezek nagyon fontos és praktikus dolgok, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy mi hamarabb túl leszünk ezen az egész járványügyi helyzeten, mindenki egészségesen átvészeli, és minimális áldozatot fog szedni, úgyhogy én kitartást kívánok mindenkinek, további szép napot, egészségeset, sziasztok, és vigyázzatok az idősekre, hiszen ők a legérintettebbek. Sziasztok!